Most megnézzünk a 430-ról egy csatát, és megpróbálom ezt is minél részletesebben elmagyarázni, hogy mit, miért és hogyan csinálom. Ugye ezen a 430-on még nincsen kész a asztéri módosítás, és azt húzom ezen a tankon. Megnézzük a tiert, tier 8-ból játszunk, top tierek vagyunk, szóval lehet bátran játszani, RT nincsen a csatába. A csata elején csinálhattam volna azt amúgy, hogy elmegyek középre, megpróbálok egy lövést leadni a keresztbe mozgó tankokra, akik hátul átmennek a sinen. De nem ezt tettem, hanem egyszerűen csak bementem most jelenleg oda a szikla felé középre. Ahogy mutatom a térképen, erre a középre gondolok a csata elején. Innen tudtam volna leadni a lövést erre a pozícióra. Ami nem sok gandepje van ennek a tanknak. Kevés az ágyú lehajlása. Viszont akkor is lehet használni. Enyhén, lankássabb területen. Figyelek! Jobbra. Ugye lefixálom az ágyúcsövet. Most arkád nézetben nézegetek. Mivel balról nem nagyon kaphatok lövést az 1-es, 2-es sorról. Csak felderítést, azért inkább a hegyet figyelem. Mert onnan érkezhetnek lövések. Megpróbálok egy spotot dobni középre. Hát a hegyen lévő csapattársak el tudják lőni az előttem álló tankokat. De jelenleg igazából nagyon belül állnak, szóval addig lehet, hogy el se látni. Folyamatosan nézem márkán nézetbe a dolgokat. Itt el lehetne lőni, amúgy megállítom ezt a háztetőt, hogy könnyebben tudjál lőni erre a felső területre. Egyelőre ezt nem tettem meg, mert úgy éreztem, hogy az még nekem segítségemre szolgálhat. Egy kicsit sokat vállaltam most, nagyon felmentem. Nem is figyeltem, hogy a hegyen lévő ellenség meg fejjel ment közben. Nem valami sniper tank se az a 430-ú, mert elég lassan száll a lövedéke. Mert írja 940 méter per szekundum sebessége, az alaplőszernek a goldnak meg 920. Kicsit ívessel száll a lövedék. Kicsit bejebb mozogtam, mert folyamat spottolnak bal oldalra. Aztán inkább úgy gondoltam, hogy beállok ide a sim mellé, hogy jobban takarjon az ellenséges járművektől maga az átjáró, a sin. Folyamatosan pásztázom a környéket. Kérek közreműködést a cselfutóra. Az elég rossz pozícióban van. Mindenkit spottol.
Elég passzívan játszik az Amed ott a hegy oldalába. Úgy gondoltam, érdemesebb lenne egy kicsit más pozíciót keresni és más ellenséget lövöldözni. Amúgy itt ilyenkor, ebben a helyzetben érdemesebb lőni a hátul lévő tankokat, mert hogyha mondjuk a kontrát akarnám lőni folyamat, már ő mondjuk itt közelebb helyezkedik el, meg kevesebb HP-ja is van, azért nem teszem meg, mert hogyha felmennék, hogy meglőjem, vagy kilőjem, akkor itt a hátsó lévő tankoktól mind kaphatnék lövést. Tehát egy lövésért fölmegyek, közben meg még 4 ellenségtől fogok kapni lövést, ezért nem játszok most arra a kontrára agresszívabban. Az előbb is lőhettem volna egyet viszont a TD-re, de mégis a kontrát lőttem meg, de csak azért, mert el volt fordítva a tornya, és nagyobb valószínűséggel átütöttem, mint mondjuk azt a 263-at fölül. A másik dolog, amire figyelek még, hogy ugye, ha jobb oldalról ne kapjak lövést, az a térképen, ha megfigyelitek, az utolsó pozíciója mennek, az a megjelenítési távolságon kívül helyezkedik el. Tehát, hogyha ez a med még mindig jelenleg ott van, akkor ő nem lát engem. Mert az ő felderítések köre, mutatom a térképen, ő neki valahol itt lát. Nem is a felderítési kör, hanem a megjelenítési távolság, ez a sárga. És igazából ő nem lát engem, csak blindolni tudna, ha nagyon ügyes lenne. Szintén nem megyek feljebb, mert ahogyan látjátok, kapok lövést. Még mindig a TD-től van még egy 60 TP is szembe. Most viszont eljön az a pillanat, amikor már bátrabban fogok játszani a kontrára. Mert látjátok, a csapattársak igazából az 1-2-es sort már megszerezték, ez a G-sor nagyon ügyesen játszik, szóval az ellenség igazából nagyon be van szorulva ebbe a sarokba. Megpróbálok olyan pozíciót keresni, hogy tudjam lőni a kontrát, és ne kapjak ezektől a tankoktól lövést, akik még itt hátul a sarokba helyezkednek el. User joined your channel. Cső Hári, boldog karácsonyt! Neked is. Várjál, most beszélek, majd mindjárt. Beszélünk, jó, Tóth? Vagy Mapi? Na, most jön a következő felvonás. Az az, hogy szintén kihasználom azt, hogy az ellenség itt van benne hátul a sarokba, és itt látjátok ezt a sziklát. Ezt a sziklát fogom használni fedezékként, hogy a 452 vagy 450-02B-t azt tudjam lőni középen. Most, hogy meg volt az első lövés a heavy-re, gyorsan megnézem, hogy a pozícióm az jó, hogy az ellenség ne tudjon engem balulról megsevezni.
User left your channel. Próbálok ugye úgy helyezkedni a helyűvel szembe, hogy mindig kevesebbet lásson belőlem. Attól függetlenül, hogy nincsen sok ágyú lehajlásom, ki tudom használni a 430U-nak a tornyát, ami elég kemény. És olyan pozíciót keresek, hogy igazából a heavy, az ellenséges tank csak a tornyomot lássa. Honnan tudom, hogy egy adott tank ellőhető, hogyha mondjuk előfordulhat az, hogy árkád nézetben vagy, látod, hogy az ellenséges tankok hol helyezkednek el, de viszont attól függetlenül nem biztos, hogy még el tudod lőni őket, mert lehet, hogy egy roncs mögött állnak, vagy egy ház mögött, vagy nagyon domb mögött. Azt úgy tudod igazából kideríteni, hogy ellőhető az adott tank, hogy most igazából megállítottam a játékot, de így is meg lehet mutatni, hogy van ez a középső jelző, ugye ez az, ahova célzol. Itt van a löveg, meg ugye a torony, hogy a célzásodra ráfordul, akkor lesz igazából ott a löveg, meg a torony, a célzó pöttyen. Most ez a célzó pötty az arra jó még ebben az árkád nézetben, hogyha lefixálod a tornyodat, és körbe-körbe nézegetsz, keresed az új célpontokat, hogyha ráhúzod az egeret a célpontra, akkor kirajzolódik. Látjátok? Ha kirajzolódik, akkor nagy valószínűséggel el is fogjátok tudni lőni. De addig viszont felesleges olyan pozícióra mennetek, még ezt nem tudjátok, mert meglephet bennetek az ellenség. Lehet, hogy felmész egy lövésért, hogy ellövöd egyszer azt az adott tankot, de közben meg lehet, hogy kapsz cserébe 5 lövést mástól. És úgy csinálod ezt, ugye, hogy még azt se tudod, hogy egyáltalán ellőhető az a tank. Az Enemy 274 amúgy ügyesen játszik, mert eddig a dombot játszotta, és nézzétek meg, visszahúzta ide, hogy látta, hogy szorult helyzetben van, valószínűleg ki fognak kapni, visszahúzta ide hátulra a sarokba, hogy még egy pár lövést le tudjon adni, még mielőtt kilövik. Ott remélem segíthettem.